There's no place I can see where to go, where to go. Every door is closed to me. A nevem, családi nevem Khedri, a saját nevem Mazdak. 1989. 7. hónap 25-én születtem. Iránban, Dél-Iránban, Mahsar annak a városnak a neve, ahol születtem, de csak olyan 7-8 évig éltünk ott a szüleimmel, mivel az apám réges-rég vett egy házat Teheránban. Amikor 8 éves lettem, akkor költöztünk oda már. Tell me where can I go? There's no place I can see. Mikor otthonból indultam, Iránból, indultam Magyarország fele, anno voltam 16 éves. A legnehezebb az első 2 hét volt, amikor Isztambulban voltam anyukámmal, onnan konkrétan volt egy úgymond vonal, ahol megmutattam útlevelemet, és én innentől már elmegyek. Anyám ott maradt, én elmentem, még oké is volt, semmi probléma, de miután elmentem onnan, így átsétáltam a repülő fele, akkor rájöttem, hogy már nem mehetek visszafele, és ő sem tud jönni ide. Az egy kicsit rosszul esett. Talán mikor érkeztem Magyarországra, hát a repülőt csak sírtam, aztán bekerültem a hotelbe, és ott is egyszerűen már nem az én kezembe volt, de az a 1-2 hét az nagyon rossz volt egyszerűen, de utána szépen lassan megszoktam a dolgokat. Annyira az úttal kellett foglalkoznom, annyira azzal kellett foglalkoznom, hogy most melyik országba tudok egyáltalán menedéket szerezni, hol tudok lakni, hogy nem tudtam foglalkozni a tanulással. Voltam Németországban, Törökországban, és sehol nem adtak egyáltalán semmilyen előnyt a tanulásban egyrészt, másrészt nem is kaptam státuszt ahhoz, hogy egyáltalán járjak iskolába. Viszont Magyarországon, miután megkaptam az státuszt, rájöttem, hogy hát még nem tudom a magyar nyelvet, hogy járjak iskolába sem, így kezdtem dolgozni. Ezért a munka nagyon igazából hajtott engem, és 20 éves koromig állandóan csak dolgoztam különböző helyeken. Volt, amikor étteremben, volt, amikor diákmunkákat vállaltam be, mivel volt egy iskola, amin szerencsém volt, és haverokon keresztül kaptam tőlük iskola látogatásit. Aztán így, mikor 20 éves lettem, rám jött, hogy kell az érettségi ahhoz, hogy egy kicsit tovább is lehessen menni, egy kicsit jobb pontokat, jobb munkahelyeket szerezni. Én voltam kb. 20 éves voltam, mikor bekerültem az iskolába, és hát 22 évesen kijöttem, azt hiszem, 21 is fél. Gyermekfelügyelő vagyok, egy csoportban, egy úgymond gyermekotthonban, ahol a gyerekek kb. Úgymond 3 évestől 18 éves korukig jöhetnek ide, de csak átmeneti otthon ez. Lehet megszeretni ezt a munkát, én is való, én nagyon szeretem, de számomra, aki fiatal vagyok, talán egy kicsit fárasztó, vagy talán nem ez lehetne a legjobb kezdés egy munkának, de egy olyan munka, amit tényleg lehet beleszeretni és lehet ráragadni. Kell egy végzettség, egy gyermekfelügyelői 6 hónapos tanfolyam, amin OK-nak neveznek igazából, az bárhol lehet kapni. Miután érettségiztem, azon, hogy jelentkeztem az általános vállalkozási főiskolára, ami sikerült is, a nemzetközi tanulmányokra. A munka 12 órás, és hát hétköznap leginkább dolgoztam, és nem tudtam nagyon időket összerakni, hogy igazából tudjak tanulni is mellette. 1 évig halasztottam az egyetemet. Rövid távú terveim vannak leginkább az egyetemmel és a munkámmal, hogy egyetemet mindenképp be akarom fejezni az utóbbi 3 évben, bárhogy is van. A munkát mindenképp be kell vállalnom, és igazából 2 dolgot akarok csinálni egyszerre. There's no place I can see. Én mindenkinek mondtam, hogy a tanulás a legfontosabb. Itt is, mikor dolgoztam, minden gyereknek csak azt mondom, hogy az a baj, hogy akkor, amikor az apám élt, egy 8. osztállyal lehetett dolgozni, meg az a jó fizetéssel. Most, ha van diplomád, lenéznek.